Képzeljünk el egy olyan médiát, ahol a mostaninál sokkal többféle korosztály, etnikum vagy testalkat jelenik meg a reklámokban. Hiszen a vásárlók sem egyformák. Elégedett mosolyuk épp úgy, ahogy az egyén szépsége nem mérhető általánosan elfogadott normákhoz. Kutatásunk központi kérdése: vajon mennyivel szerethetőbbek azok a fehérnemű termékek, amelyeket nem egy tárgyiasított nőideál reklámoz? Hogy miért fontos a szerethetőség? Azért, mert a szeretett márkák korát éljük. Azokat a termékeket vásároljuk, amiket valamiért közel érzünk magunkhoz. Itt az ideje tehát körülnézni, milyenek is a vásárlók, és mi az ő képük saját igényeikről. A reklám a fogyasztókért van.